Ambrus Sándort hallhatták. Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, a folytatásban pedig tisztelettel felkérem Hegedűsné Dékány Magdolnát, művészeti szaktanácsadót, mutassa be Fodor Józsefné fehér hímzés gyűjteményét. Járítók, tisztelt vendéglátók, kedves vendégeink! Van a tárgyaknak könnyük. Érzem olykor, hogy sírnak a szobámban nesztelen. Talán azt hiszik, nem látja most szem őket, sírnak a tárgyak, bárha nincs is szavuk. Babics Mihály írta el sorokat, melyeket a szobájában őt körülvevő népművészeti tárgyak, népművészeti alkotások ihlettek. Igazat kell adnunk a költőnek. A tárgyak élnek. Könnyük van, lelkük van, visszanéznek rán, hiszen emberkész formálta őket. Ilyes Gyula így fogalmaz. Mintha a göröncsér 10 ujjával is átplántált volna teremtményeibe valami életet a magáéból. Később így folytatja. Miért ülök közönösen az asztalhoz, ha az műanyag? És miért lapogatom meg barátságosan, ha valamely asztalos, gyalú remeklését érzem rajta, mintha valami készfogásban lenne részem. Az idézett költők megpróbálják megfejteni, átérezhetővé, megérthetővé tenni azt az érzést, amikor a népművészettel, a tárgyi néprajz emlékeivel jelesül most az asszonykezek által készült nemes fehér hímzésekkel találkozunk. A kezek dicséretéről beszélnek, a kezekről, melynek nyomán élet keletkezik a vászon, a fonál és a tű találkozása nyomán. Erre a misztériumra igényt tartunk, szükségünk van rá. Akár ha mi vagyunk alkotói, akár a mások által készített hímzéseket birtokoljuk, díszítjük vele magunkat, díszítjük velük környezetünket. Ez a misztérium fogta meg Fodor Józsefnét, Zsuzsa asszonyt is, és tartja mind a mai napig bűvkörében őt. A díszítőművészet sokszínűségéből, abból a páratlan gazdagságból, melyet eleink hagytak ránk, a népélet nagy eseményeire, fordulópontjaira, ünnepeire készült hímzésekből, gyűjtésében a fehér hímzést részesítette előnyben, néhány ritka szépségű, keresztszemes technikával vart terítő és törölköző kivételével. A több mint 100 darabot számláló gyűjteményből láthatunk most itt egy kis ízelítőt a belvárosi Fazekasházban. Ambrus Sándor népiparművész, fazekasmester és felesége Erika Jóguboltából, akik, mint azt hallottuk már, 11. alkalommal teszik lehetővé saját házukban, hogy a népművészettel, annak tárgyi emlékeivel, mai továbbélésével és továbbéltető alkotóival, esetenként tovább őrzőivel találkozunk. Ezt a tudatos vállalást nem lehet eléggé dicsérni és megköszönni. A gyűjtés gyönyörűsége az értékek felhalmozására, azok társadalmi presztízsének megteremtésére számtalan példával, írott és íratlan forrással rendelkezünk már a korai neolitikus kultúrától, az egyiptomi, a római, a keresztény kultúrán keresztül napjainkig. A gyűjtéstől, a tárgyak megbecsülésétől és társadalmi értékük tudatosulásától hosszú út vezet a zárt vagy magángyűjtemények nyilvánossá tételétől a köz által is látogatható kiállítóhelyekig. De a mi szerencségre most egy magángyűjtemény keresztmetszetét csodálhatjuk itt december közepéig, mert az Ambrus család meggyőzte Fodor Józsefnét, hogy mutasson be
e remekekből néhányat. A gyűjtők élettörténetét tanulmányozva a közös bennük, természetesen szenvedélyükön kívül, hogy mindenkinek van mentora. Az, aki az adott területre felhívja a figyelmet, aki vezeti őket az első lépések megtételénél. Fodor Józsefnél is így van, az ő mentora, férje Fodor József festőművész volt. Fodor Józsefnek, mint festőművésznek, az ászpoétikája is az volt, melyet következetesen végigvitt művészetében, útja végéig. Idézem. Tudatosan készültem arra, hogy a világot, amiből vele születtem, képileg is megörökítsem, és mint krónikás rögzítsem vonallal és színnel. A tudatos készülést nem csak az itt élő emberek megismerése, a táj szeretete, a szakma elsajátítása jelentette, hanem a vásárhelyi népélet tárgyi emlékeinek gyűjtése is. Bútorok, a paraszti munka szerszámai mellett a vásárhelyi fazekasság sok-sok csodás, több száz tárgyi emléke. Az ő mentorát a Vásárhelyi Múzeum néprajzi raktárának kincsei, Gajasi Miklós múzeumigazgató és körének barátsága jelentette. Rendszeres, tudatos gyűjtőútjaira felesége Fodor Józsefné is elkísérte. Ezeken a közös utakon érezte meg Zsuzsa asszony azt a bizonyos kézfogást, amiről I. Gyula írt, és kötött örökös barátságot a fehér hímzéssel, és vált tudatos gyűjtővé. Így lett környezetük, lakásuk, mindennapi életük és az alkotói millió szerves részévé, gyűjteményeik minden darabja. Lakásukba belépve óhatatlanul Harriet Spencer Churchill, a ma élő egyik legismertebb és legelismertebb belső építész gondolata juthat eszünkbe. Egyéniségünk bélyege átragyog a részleteken. Tudjuk, hogy hosszú út vezet a magángyűjtemények nyilvánossá tételéhez, kiállítóhely működtetéséhez, de hát ha a sors megadja Zsuzsa asszonynak álma valóra válását, és Fodor József festményei mellett egy kiállító teremben gyönyörködhetünk a vásárhelyi fazekasság és az 1930-as, 40-es évek magyarországi népi fehérémzés kultúrájának reprezentánsaiban. Reménykedjünk, addig pedig, amíg lehetőségünk van, gyönyörködjünk bennük. Kérem Önöket, hogy nézzenek meg minden egyes kézimunkát, és vigyék el magukban minden egyes kézfogás emlékét, jól esőn ne vegyék.